Torontóban az első állomás a CN torony volt. Muszáj volt ezzel kezdeni, mert később sokan lehetnek, és akár órákat kell sorban állni. A torony a belváros mellett az Ontario tóhoz közel helyezkedik el. Az épületben 9 lift van. Alapból a fő kilátószintekre lehet jegyet venni 342 és 346 méteren. Az alsóbbikon van a Skywalk, ahol az üvegpadlón lehet sétálni, fotózkodni. Nagyon népszerű. A CN, Canadian National, a vasúttársaság, ők építették a tornyot, több indokuk is volt rá. A legfontosabb a televízió és rádió kiszolgálása Toronto és környékén. A másik a kanadai ipar erejének mutatása, és persze a vasúttársaságé is. ...1972-ben kezdték a projektet, és 75-re lett kész. Hihetetlen, de 2007-ig a Burj Khalifaig ez volt a legmagasabb öntartó és egyedülálló épület, és a mai napig az a nyugati féltekén és Amerikában a maga 553 méterével. Az épületeknél nem mindegy, hogy öntartó a szerkezet vagy feszítő drótok vannak, illetve egyedül áll az épület vagy több részből tevődik össze. Azt is külön számolják, hogy torony vagy lakóépület. A CN például torony, mert csak 8 hasznos szintje van. A Burj Khalifa lakóépület, mert több mint 150 hasznos szintje van. Szóval ilyen kritériumok szerint 2024-ben még a 10. legmagasabb építmény volt a világon. Már 2 hasonló telekommunikációs torony is megelőzi, a Tokió és a Canton tornyok. A következő szinten 351 méteren van a 360 étterem, a világ legmagasabban fekvő forgó étterme. 72 perc alatt tesz meg egy kört. 356 méteren extra pénzért lehet szabadon, pontosabban kikötve sétálni a tetőn, de üvegfalak nélkül. És szintén extra pénzért 447 méterre a Skypodba föl lehet menni lifttel. Ez a Skypod. Sokkal kisebb itt a hely, és az üveg kicsit zavaró a kilátásban. Érezhető az a 100 méter a korábbi kilátó részhez képest. A CN toronnyal szemben az út másik oldalán van a Roundhouse Park. Az épület 1929 és 31 közt épült a korábbi helyén a Canadian Pacific Railway számára. A John Street Roundhouse, ez a hivatalos neve, 32 férőhelyes volt eredetileg. A forgó pedig 37 méteres.
dízel és elektromos mozdonyok megjelenésével a javító kihasználatlan lett, és 1986-ban megszűnt. A vasúttársaság ezután a városnak adományozta a helyet, majd 1990-ben felújították. A közelben volt még két ilyen, mindkettőt elbontották, az egyik helyén a Rogers stadion van most. ...1990-ben megnyílt itt a kis múzeum, valamint az épület és a fordító védettséget kapott. Nincs sok kiállított mozdony vagy kocsi, kint sem és bent sincs nagy dolog. Jópofa a kisvasút, és elég komoly méretű pályát alakítottak ki neki. A parkban felépítettek még néhány állomásépület másolatot is. Fentről a toronyból látható volt ez a kis szigetvilág Toronto előtt a tóban. Mintegy 15 szigetből áll a csoport. Elmentünk egy hajóútra. Az egész szigetvilág egy park tulajdonképpen, kivéve a legnagyobb szigeten a Billy Bishop reptér, amihez egy alagút is vezet. A szigetekre rengeteg vízitaxi közlekedik. Kedvelt park, biciklizés, kajakozás, kenuzás, vagy csak egyszerű sétára egyaránt. De van még itt egy jachtkikötő is. Az Ojibwa leszármazottai, ma Mississauga-k számára a torontói szigetek szent föld. A britek feljegyzései szerint a 13. szerződés, amit 1787-es és 1805-ös torontói vásárlásként emlegetnek, magában foglalta a szigeteket, és a Mississaugákat árukkal fizették ki, köztük 2000 puskakővel, 24 sárgaréz vízforralóval, 120 tükörrel, 24 kalappal és 96 gallon rummal, 1700 font értékben. Az 1986-ban megkezdett földigényrendezési eljárás során azt állították, hogy a szigetek más földekkel együtt soha nem szerepeltek a megállapodásban, és a kompenzáció nem volt megfelelő. ...2010-ben egyezség született, amelynek eredményeként Kanada kormánya 145 millió kanadai dollárt fizetett a Mississaugáknak. Cserébe lemondtak az igényükről a szigetekre és a környék egyéb területeire. Toronto neve az irokész Tkarontó szóból származik, jelentése, ahol fák vannak a vízben. Először a franciák építettek itt erődöt, ami ma már nincs meg. Az 1600-as években Toronto nevet használták a franciák a területre és a későbbi városra, sőt a tóra is. Toronto Torontóra cserélését 1695-re teszik egy olasz térképész által.
Toronto tele van új épületekkel és toronyházakkal. Folyamatosan megújul a város, de itt-ott megtartanak historikus épületeket is. Ez a Városházzák tere. Na jó, nem ez a hivatalos név, Nathan Phillips Square. De itt a Toronto Sign, mögötte a két körcikszerű, modern épület, az új Városháza. Balra a bíróság épülete, mellettünk jobbra pedig a sokkal szebb régi épület, a régi Városháza. Szép óratoronnyal, és maga az épület is díszesebb és egyedibb. Ez a Queen's Park, és Viktória királynő szobrát éppen takarják el, a másik oldalon Erzsébet királynő. Az épület pedig Ontario állam kormányzó hivatala. És ha már itt tartunk, Kanadáról pár dolog. Kanada neve valószínűleg a Huron-Irokéz indiánok szava a Kanata, eredetileg falvat vagy települést jelent. Amikor az első francia felfedezők jöttek, az őslakosok mutatták nekik az utat Kanatához. Ők úgy értették, az egész terület Kanata, holott magát a falut Stadaconának hívták, ami ma is létezik Quebecben. De 1545-re az európai térképek és könyvek Kanadaként jelezték a területet. A 16. században a franciák az északabbi területekre érkeztek, ma Quebec és leginkább franciát beszélik, az angolok délebbre, például Ontario, és leginkább angol a nyelv. ...1867-ben kapták meg a részleges függetlenséget a britektől, 1931-ben a Westminsteri statútummal több jogot szerzett, majd 1982-es kanadai törvénnyel ért véget, így de jure független állam lett. Kanada föderatív monarchia, a brit király-királynő az uralkodó, de az államfő választott és parlamentális unió, vagyis minden tartomány küld képviselőket a parlamentbe, Ottavába. A Distillery District egy nagy whisky desztilláló, a Gooderham and Worts viktoriánus stílusú épületei. Ez nagyjából 4-5 háztömböt jelent. Sajnos néhány ház ma már modern épületre lett cserélve, annak ellenére, hogy 1988-tól védett. Az
1859 és 1889 között épültek. A whisky cég el lett adva 1987-ben, és 90-ben megszüntették a whisky gyártást a helyszínen. Ezután csak filmforgatásokra használták a területet, és várta a sorsát. 2001-ben egy ingatlanfejlesztő cég felvásárolta a területet, és ezt a művészeti és szórakoztató negyedet alakították ki. Az épületeket felújították, itt-ott modernizálták, de megőrizték egyediségüket közben. Karácsonyi vásároknak, koncerteknek, üzleteknek, kiállításoknak ad otthont. Nos, ezzel befejeződött a kanadai túra. Még annyit, hogy nagyon vicces volt, hogy 100 km-es körzetben volt London, Delhi, Párizs, Woodstock, Stratford, Brantford, hogy csak néhányat emeljek ki. Köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!